Két helyszínen is új padokat és asztalokat használhatnak ezentúl a Nyíregyházi Állatpark látogatói. A fából készült pihenő eszközöket ajándékba kapta az állatkert a helyi Rotary Klubtól. Mi csak szenvedő alanyok vagyunk, mi kaptuk ezt ajándékba, és nagyon boldogok vagyunk. Természetesen idézőjelben mondtam a szenvedő alanyokat, hiszen a rotarisok erre sétáltak, és látták, hogy itt volt két pihenőhely, amit nagyon szerettek a vendégek, de már nem volt valami jó állapotban. És még nem jutottunk oda, hogy felújítsuk, és ők ezt vállalták. És ez annyira jól sikerült ez a vállalás, hogy két teljesen új pihenő helyet csináltattak az egyik támogatójukkal. Én azóta is nagyon örülünk neki, nagyon kedves asztalosmester. Július 1-ével a Nyíregyházi Rotary Klub elnöki székét dr. Csedreki László vette át. Hát céljaink vannak is, terveink is vannak. De a Rotary gondolatát ezt nem érdemes elfelejteni, mindig a jót tenni, a jót akarni és segítséget nyújtani. Nagy vonalakban ez, de hát sok apró munkával lehet ezeket elérni. De épp például nagy örömünkre szolgál ez is, hogy helyet kaptunk itt a Vadasparkban, két helyen is meg tudjuk mutatni magunkat. Ha itt sétálnak a gyerekek, az emberek, akkor esetleg Rotary eszükbe jut a gondolatok, a segítségnyújtás lehetősége. A mintegy 35 hektáros erdőben fontos, hogy minél több pihenési lehetőséget biztosítsanak a vendégeknek. A Nyíregyházi Rotary Klubnak köszönhetően ez most két helyszínnel nőtt.